Jó szezon zárt a kaposvári virágfürdő, hiszen az idei nyáron jelentősen nőtt a vendégforgalom a Somogyi megyeszékhely fürdőjében, 101.200-an csobbantak Kaposváron. Tematikus programokkal, például habpartival, szülinapi bulival, zenés programokkal szórakoztatták a fürdőzőket, a jegyárak pedig 500 forinttal mérséklődtek az idei szezonra. A vendégek többsége vidékről, a régió több pontjáról érkezett, összegezte Frank József. 50-60% a vidéki, elsődlegesen hétvégeken, amik a mi fürdünk esetében meghatározók. Közel dupla forgalmat szoktunk regisztrálni szombat, illetve vasárnapi napokon, mert vidékről elsődlegesen hétvégénként érkeznek a vendégeink. Családok is egyre gyakrabban választják úti célul a virágfürdőt, sőt, a szép kártyával fizetők száma is nőtt az idei nyáron. Vendégszám növekedést könyvelhetett el az igali gyógyfürdő is, tudtuk meg Zimmermann Árpádtól. 8-10%-os létszám növekedésünk volt az idejében. 15-én nyitottuk az új fejlesztésünket, ami egy 500 milliós projektnek a befejezése volt, és gyakorlatilag a sok kíváncsi ember meglátogatott bennünket. Én azt gondolom, hogy legalább 60-65% a magyar volt. A fönt maradó rész az pedig a német, osztrák részre jöttek. Igalban megjelentek a lengyel, szlovák és orosz vendégek is. Nagy a tádon inkább a horvát turisták száma jelentős, sőt, ők is a kedvezményes időszakot célozzák meg, akár csak a szűk pénztárcájú magyar fürdőzők, de még így is 2%-os forgalom növekedést tapasztaltak a dél-somogyi strandfürdőben. Igaz, az árbevétel ugyanennyivel csökkent, hiszen kevesebbet költöttek. Marcaliban hasonlóak az idei nyár mutatói, csak minimális növekedést tudtak elérni a fürdőben. A legtöbb létesítményben még nem összesítették az adatokat, de például Siófokon az már látszik. A szaharai forróság a Galérius fürdőből a Balatonba csábította a fürdőzőket. A kaposvári strandfürdő hétfőtől már nem üzemel. Szeptember beköszöntével Nagyatádon is leeresztették a medencéket. Marcaliban viszont bíznak az indián nyárban, és egészen addig nyitva tart a szabadtéri fürdő, amíg azt az időjárás engedi.